Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar! Bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápol s eltakar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely. Áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényszornak minden születő tavasznak. Valamikor szép tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fényel ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója, ibolyáit ma a szívünkbe szórja. Üdvözlégy születésed napján, magyar szabadság! Először is én üdvözöllek, kimádkoztam és küzdöttem életed. Üdvözöllek oly magas örömmel, amilyen mély volt fájdalmam, időn nélkülöztünk tégedet. Drága, szép, vad hónap, mely még hóval csapkod, de félkézzel már a rügyek sejmén kapkod. Nyílik a kénytelen hosszú szobafogság, s édes szájjal kúrjam az ifjú szabadság. Petőfi hónapja, közébén suhanva, bár lennél szabadság új, tündéri anyja. Anyja szabad szónak, s másnak, ami kell még, ne csüggednének a magyar szíve, s elmég. Dicsőség a népnek, mely jogait egy cseppvér elfolyása nélkül ki tudta vívni. Mit más népek karddal vívtak ki maguknak, azt tenni puszta kézzel, csupán szent lelkesülésének tüze által tett magáévá. Szavaimnak hitelt adhattok. 1848. március 15-e nem csak a magyar, hanem minden népek históriájában fénypontként fog sugározni. A mi győzelmünk nem volt az erőszak győzelme, hanem a jognak fényes diadala. Emléketekbe fogom hívni nagy tetteinket, hogy azokat gyermekeiteknek elmondhassátok, és hogy őket inthessétek, hogy hasonló viszonyok közt hasonlóképp cselekedjenek. Hogy soha ne engedjék a dolgot annyira jutni, hogy az igazságjogai bármi néven lábbal tapodhassanak. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vért, s keserben annyi hűkevel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átok súly alatt. Magamba zárkóztam, mint elzárkózik tornyába a csillagász, s a földről az égre vetettem szememet, a jelenből a jövőbe. Egyszer csak leszakadt az ég a földre, jelenné lett a jövendő. A forradalom kitört. Akarjuk a sajtószabadságot! Nemzetőrsége! Összeherviselés! Az úrbéri viszonyok megszüntetik! Szegednek népe, nemzetem büszkesége, szegény elárult hazám oszlopa. Mélyen megilletődve hajlok meg előtted. Midőn Szegedhez közeledtem, sajnálni kezdém, hogy mellemből kifogyott a hang. De mikor Szeged népét látom, úgy látom, hogy nincs mit sajnálnom. Mert itt többre nincs szükség, mint hogy a lelkesedés előtt mélyen meghajoljak. És én mondhatatlan örömmel szemlélem Szeged népében a lelkesedést. Mert veszedelem fenyegeti szegény elárult hazánkat. Oly veszedelem, melynek hasonlót évkönyveink nem mutatnak. Melynek láttára némely kicsinítőek a fővárosban azt mondták, hogy a magyar nemzet napjai megszámítvák. De én azt mondám, ez nem igaz. A mindenható Istenre, ki védi az igazságot és a hitszegő árulót megbünteti. Esküszünk, hogy hazánk szabadságával egy hajszányi, utolsó csepp vérünkig elraboltatni nem engedünk. Esküszünk, hogy hazánkat védeni fogjuk, míg lesz közünk egy, ki karját fölemelheti. A magyarok Istene úgy segéljen és áldjon meg bennünket. A magyarok Istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Mi célja a világnak? Boldogság.
s erre eszköz? A szabadság. Szabadságért kell küzdenem, mint küzdtek érte oly sokan, és hogyha kell, elvérzenem, mint elvérzettek oly sokan. Fogadjatok, ti szabadságvitézek, fogadjatok szent csorotok közé, zászlótokhoz hűséget esküszöm. Ó, szabadság, hadd nézzünk szemedbe, oly sokáig vártunk rád efedve. Annyi ilyen által, mint kísértett, bolygott lelkünk a világban, te érted. Kerestünk mi igen földön téged, egyetlen egy igaz istenséget. Te vagy örök, a többi mind bálvány, mely leroskad egy ideig állván. Te vagy a mi törvényes királyunk, drónosodnál ünnepelve állunk. Körülötted míjom, s míjom fákja, meggyújt szíveink lobogó lábja. Még jönni kell, még jönni fog egy jobbkor, mely után buzgó imádság epedez százezrek ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. S a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az emberek szemében gyász könnyül. Valahol egy puh alatt indul el, láthatatlanul és észrevétlenül. S mire a szomszéd egytetőre ér, egetverő viharrá lelkesül. Fákat csavar ki, lombokat rabol, felhőt szakít és pérceket tarol. S újra vér és vér és egyre vér. Kányádi Sándor, nyergestető. Síkországban, hol az erdő zöldebbek talán, mint máshol, ahol ezüst hangú rigók énekelnek a nagy fákon, s hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a vén földbe, kitépni vihar sem tudja másképpen, csak ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között egy szelíden, szépen hajló, mint egy nyerek, kit viselne mesebeli óriás ló. Úgy is hívják nyergestető. Egyik kengyelvas a kászon, a másik meg az innenső, így csillogna csinkozmáson. Nem csak szép, de híres hely is. Fönn a tetőn, a nyerekben, ott zöldelnek a fenyőfák egész síkban a legszebben. Ott teresztik legmélyebbre gyökerüket a vén törzsek. Nem mozdulnak a viharban, inkább szálig ketté törnek. Évszázados az az erdő, áll azóta rendületlen, szabadságharcosok vélerültetlen a gyökerekben. Mert temető ez az erdő, és kopja fa minden szálfa. Itt esett el Gál Sándornak száznál is több katonája. Véres harc volt, a patak is vértől áradt azon reggel. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadsereggel. De a védők nem rettentek, alig voltak ha 200-an. Álltak, mint a fenyők, a harc vett rettentő vad viharában. Végül csellel, árulással, délre körülvették őket. Meg nem adta magát Székely, mint a szálfá, ketté törtek. Elámult az ellenség is ekkora bátorság láttán, zászlót hajtva temette el a hőseket a hegy hátán. Úgy haltak meg a székelyek, mindegy szállik, olyan bátran, mint az a görög 300 Termopüle szorosában. Nem tud róluk a nagyvilág, hőstettükről nem beszélnek. Hírük nem őrzi legenda, dicsőítő harciének. Csak a sírjukon nőtt fenyők, fönn a tetőn, a nyerekben, s azért zöld el az az erdő, egész csíkban a legszebben. Thank you.
azt a hazát, amelyről a szózat zeng, el nem veheti és meg nem csókíthatja senki. Az visszavonhatatlanul hozzánk tartozik. Magunkban hordozzuk éppen annyira, mint ahogy ő hordoz bennünket. Általa és benne vagyunk, akik vagyunk, s ha ő nem volna, mi sem lennénk többé. Ez az a föld, amelyhez annyi szent nevet egy ezrevét csatolt, ahol számunkra a szabadság zászlóit hordozták. Ezen a földön nem fog az erőszak. Ha egyszer a hazánk volt, örökre az marad, még magunktól sem mondhatunk el róla, mert akkor magunkról mondanánk le. Ez a haza egységes és oszthatatlan. Őseink emléke, jogaink méltósága, kultúránk hagyománya, nagy költőink szava mind benne van és vele értődik. Ennek a hazának nélkülözhetetlen része a szózat is. Nélküle csonka lenne a szellemi ország, s nem lenne többé magyar a magyar. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar! Ez éltetődj, ha elbukál hantyával ezt akar. A nagy világon e kívül nincsen számodra hely. Áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell.